Sziasztok, én Petra vagyok, és olyan videókat fogok majd nektek készíteni, amiben fura vagy épp nevetséges dolgokat csinálok. Remélem ez tetszeni fog majd nektek. Néha el fogunk majd menni sétálni is, de nekem nagyon ízlik ez a fű. Ti is szeretitek? Remélem. Vizsgát a házam, és nem szeretem, amikor vizsgát. Fönt nagyon nekem nagyon tetszenek azok az ágak. Mert kint vagyok most a kertbe. És itt szeretek enni füvet, hogyha ég a gyomrom. Olyan jó. De már megint viszket találtam. Jaj, ez nem jó. Hát ez finom. Nekem nagyon ízlik. De köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videómat. Most elköszönök. Sziasztok!